Kedves nézőink, ez már a Siesta Plus, és rendhagyó módon nem stúdióbeszélgetések lesznek, rövid bejátszások, programajánlók ebben a fél órában, hanem egy komplett régi műsorunkat ismételjük meg, amelynek a címe Mesél a híradó, természetesen Ferencik Adrián szerkesztésében. Az indoka pedig nagyon egyszerű, hiszen egy olyan fiatal emberrel készült, akkor még fiatalabb volt, egy olyan 6-7 esztendővel ezelőtt, amikor a junior Wimbledon bajnoki címet megszerezte. Ebből gondolom, hogy kitalálhatták, hogy Fucsovics Mártonról van szó, a nyíregyházi Fucsovics Mártonról, ahogy egyébként szerte a világon emlegetik, még legutóbb az Australian Open-en, tehát az ottani nyílt teniszbajnokságon is így írták ki, egy Fucsovics nyíregyháza. Nagyon büszkék vagyunk rá, és nézzük, hogy hogyan gondolkodott a világról, néhány esztendővel ezelőtt, a most a világranglistán, most már az első 50-be tartó, pillanatnyilag még 60 felett lévő játékos, akinek e helyről is további nagyon sok sikert kívánunk. Még 5 évesen volt, amikor először teniszpályára lépett. Azonnal kiderült a tehetsége, később pedig a kitartása és az akarat ereje is. Fucsovics Marci gyermekként sorra nyerte a kupákat, 18 évesen pedig Wimbledonban junior bajnok lett. Milyen út vezetett a wimbledoni győzelemig? Hogyan szeretne Marci előrelépni a világranglistán? És hisze abban a jóslatban, hogy 2014-ben akár világelső is lehet. Nyíregyházi teniszező az élvonalban, ma erről mesél a híradó. Magyar bajnok lett Fucsovics Márton, a fiatal nyíregyházi teniszező, a nyíregyházi OB-n győzött a döntőben. Fucsovics Márton a második számú kiemelt volt a 12 évesek kategóriájában. Tegnap simán győzött az elődöntőben, így ma az első számú kiemelt Bátyi Tamás ellen játszhatott. A nyíregyházi teniszező okos játéka magabiztosan 6-1-re hozta az első szettet. Lábbal nagyon gyors volt, és már-már elérhetetlen labdákat ütött vissza. A második játszmában Bátyinak csak felvillanásai voltak, de a jól játszó Fucsovics megint 6-1-re nyert, így ő lett az országos bajnok. Belülről nem volt olyan sima, mert a fiú, akivel játszottam, az a ranglista első, és elég jól játszik. Ma nagyon jól ment a játék, sok jó ütésem bejött, és ott voltam a labdáknál. 2 pontra a wimbledoni bajnoki címtől. Az utolsó játszma képei a wimbledoni döntő. A Városháza dísztermében lévő kivetítőt nézve még most is szurkolnak Marcinak, pedig mindenki tudja, 2010-ben bajnok lett, ő nyerte a wimbledoni junior döntőt. Marci közönség találkozóra jött a Városházára, ahol az élményeiről mesél. Zsúfolásig megtelt a díszterem. Diákok, fiatal teniszezők akartak találkozni Marcival, és régi ismerősök is eljöttek, hogy gratuláljanak a teniszbajnoknak. Még kisfiú korában az alattunk lévő lakásban, és azóta én figyelemmel kísérem magának a pályafutását, mindig rukkolok, és tiszta szívből gratulálok a szép előeredményéhez. Marci fogadja a gratulációkat, mesél teniszpályája kezdetéről, Wimbledonról és arról is, mik a tervei. Azt mondja, évvégére 300. szeretne lenni a férfi világranglistán. Most vagyok 200. Mondanom, hogyha 3 évesen jól tudok játszani, akkor már tudok annyi pontot szerezni, hogy bekerüljek a 300-ban. Még amit ugye el tudnék fogadni, 400. hely évvégére. De most voltam egy verseny Kínában, és a versenybíró látta egy pár meccsemet, és azt mondta rólam, hogy 2014 végére világelső leszek. Addig persze még hosszú az út, csak úgy, mint az első teniszleckétől a wimbledoni junior bajnoki címig. Székesfehérváron voltak annak idején ilyen gyerekversenyek, és akkor oda vittük el először. Régi fényképeket mutat Marci édesanyja, köztük azt is, amikor az akkor még kisfiú versenyre indul, aztán meg büszkén áll nyakában az éremmel.
Edit közben Marci pályájáról mesél. Azt mondja, a fia szinte a véletlennek köszönheti azt, hogy teniszezni kezdett. Szlovákiában voltunk egy baráti családdal, nekik 6 éves volt azt hiszem a kislányuk, és akkor valahogy mondták, hogy indult tenisztanfolyam a szabadidőcsarnoknál, Gyuricskó Enikővel, és hogy oda viszik, hogy azért kell haza sietni, igen, mert hogy másnap ők viszik a gyereket teniszre, és akkor ez úgy, nem tudom, olyan érdekesnek tűnt, hogy akkor, hogy Marcit is el kellene vinni. És akkor Marcinak mert tetszett az ötlet? Hogyne, persze. Hát ő neki már előtte annyi tenisz múltja volt, hogy otthon az apukájának a teniszütőjével azért ő otthon rendesen a második emeleti lakásba, ő tehát így ütögette a falat, tehát falazott, igen, bent a lakásba, a szomszédok nagy örömére. Tehát ez már azért előtte több hónapja tartott, de igazából mi erre úgy nem figyeltünk oda. Hát úgy játszott meg, focizolt, tehát nagyon jó labdaérzéke volt, de hogy most éppen a teniszütő volt a kezébe, tehát az úgy nekem akkor nem jelentett úgymond semmit. És akkor elvittük, igen, a Zenikőhöz, és hát voltak ott gyerekek, mondtuk, hogy jöttünk teniszezni, így ránézett, mondta, hogy kérdezte, hogy hány éves, mondtuk, hogy mit tudom, februárban lesz 5 éves, hát úgy nagyon kicsi még, hogy várjunk vele egy évet, mert hogy még a figyelmét, még a figyelme se olyan, meg a mozgás koordináció se alakul még ki, meg hát így mondtuk, hogy jó, akkor majd jövőre újra megpróbáljuk, és akkor valahogy aztán így legyintett az Enikő, mondta, hogy már most, hogyha elhoztuk, akkor maradjon itt egy órát, hadd szaladgáljon. Mi akkor eljöttünk, és visszamentünk az óra végére, és nagyon érdekes dolog történt, mert mondta, hogy hát ez olyan ügyes ez a gyerek, hogy ezt hagyjuk itt, és ő szeretne vele egyénileg is foglalkozni, úgyhogy gyakorlatilag egy hónapot töltött ott a tanfolyamos gyerekekkel, és utána akkor már így egyéni edzései lettek. Tehát akkor gyakorlatilag az első pillanatban kiderült, valami, hogy Marci tehetséges. Ezt én már így nem tudom így a múltban, hogy ez hogy volt. Hát valószínűleg az edző szeme, aki jobban meglátja. Mikor jött el az a pont, amikor elgondolkodtatok azon, hogy Marcinak tényleg komolyan kell foglalkozni a tenisszel, és a profi pályát kell választania? 15 éves korában volt, amikor is kikerült erre a németországi teniszakadémiára. Ugye valójában ott kellett azért így a igazi nagy döntést meghozni, hogy egyáltalán tanulás, iskola vagy sport legyen, de addigra valahogy, tehát az eredményessége miatt, ezt én egyébként el szoktam mondani, hogyha így a magunk szórakoztatására, vagy hogy teniszezzen a gyerek, mert ez milyen jól hangzik, ezt mi nem csinálnánk, tehát ezt egyrészt nem is bírnánk sem energiával, sem anyagilag, hanem így az eredményei miatt, hogy akkor valóban 12 évesen nyert meg egy nagyon nívós versenyt Franciaországba, Oréba, amit ilyen nagy elődök is előtte megnyertek. Nadal, a Marat Safin, akkor a mostaniak közül Andy Murray, és akkor ugye a verseny honlapján, ugye ott van most már 2004-ben a Fucsovics Marci neve is. Hát ez egy nagyon-nagyon szép siker volt. Utána egyébként kezdtek már rá így nemzetközi szinten is így felfigyelni, mert akkor kihívták a Párizsba egy akadémiára. Tehát voltak ilyen kisebb jelek, hogy nem csak itt Magyarországon, hanem külföldön is úgy oda mentek hozzá, hogy nem is tudta, hogy kik voltak azok, nekünk már itthon csak így elmesélte, hogy megint oda jött hozzám egy bácsi, megadta a névjegyét, majd
éppen akivel kint volt akkor edzővel, hogy majd azzal beszéljünk, mert ő majd elmond mindent. És akkor tulajdonképpen így dölt el, hogy Marci annyira tehetséges. Az eredményessége miatt, igen. És akkor és erre akkor energiát kell fektetni? 15 évesen, tehát amikor ő kiment végül is Stuttgartba, akkor döntöttük ezt el, hogy akkor maradjon a tenisz. Gondolom, hogy amikor mérlegeltétek azt, hogy akkor most erre teszitek fel úgymond az életeteket, hogy Marciból profi lehessen és teniszezhessen, akkor azért felmerült az, hogy így a családnak teljesen át fog alakulni az élete minden értelemben. Mindig úgy szoktam fogalmazni, hogy ez tulajdonképpen nekünk egy ilyen édes teher így a családnak. Igazából az anyagi áldozat az, ami így bennünket így megterhel, tehát ugye szükség van most már szponzorok bevonására egyre inkább, mert egyre messzebbre kell eljutnia. Ez volt az első kupám, ezt 8 évesen nyertem. Ez egy ózdi verseny volt. Hát erről azt kell tudni, hogy 8 éves voltam, és 2 évvel idősebbek között már tudtam nyerni versenyt. És akkor az egy picike kupa, egy picike gyereknek. Igen, hát még kicsi voltam, 10 éveseknek ilyen kicsiket szoktak adni. És akkor most azért kaptál egy jóval nagyobbat, a kedvenc kupára. Igen, most... hát a tavalyi, ugye a Wimbledonban tudtam nyerni. Ez már egy kicsit nagyobb, kicsit komolyabb. Most ez a kedvencem. Amikor átvettem, akkor nem ezt kaptam, ez csak egy másolata, hanem van egy igazi, egy eredeti, ahova mindenkinek bele van írva a neve. Mit szeretnél, hogy Marci elérjem? Én mit szeretnék? Én azt szeretném, hogy ő, amit magának kitűzött célt, azt elérje. Ez most ilyen közhelyszerűen hangzik persze, de ez most teljesen mindegy, hogy most sportol valakinek a gyereke, vagy nem sportol. Szerintem minden szülő ezt kívánja, hogy elérje azt az álmot, amit ő így magába dédelget. Játék a teniszpályán a hajdani edzővel. Most csak lazán ütögetnek, mert Marci délelőtt már edzett. Milyen érzés egy edzőnek, hogy úgy játszhat a volt tanítványával, hogy az wimbledoni bajnok? Fantasztikus érzés, el sem lehet mondani. Amikor megnyerte a wimbledoni döntőt, olyan boldogságot éreztem, mint amikor a kicsi lányom megszületett körülbelül. Hatalmas ováció, kiabálás, ordítozás, sírás, tehát ezt megélni. Minden edzőnek ezt kívánom, hogy ezt átélhesse, azokat a pillanatokat, meg perceket, amit én akkor éreztem. Vissza tudsz emlékezni, hogy milyen volt Marci, amikor először oda ment a teniszedzésre? Milyen kisfiú volt? Nagyon aranyos volt, kis pici szőke törékeny, tehát nagyon vékony kis kezekkel, karokkal, és nagyon szeretett volna bejönni egy csoportos edzésre. Addig nem tanítottam ilyen kicsi gyereket, tehát 6 éves, 7 éves korcsoportot már indítottunk nekik tanfolyamot, de mikor megláttam 4,5 évesen és ezt az aprócska kis szőkeséget, nem tudtam visszautasítani, mert annyira ki akarta próbálni, hogy egy gyereket nem lehet visszautasítani. Amikor beállt az edzésre, akkor egy nagyon nagy üdővel kezdett teniszezni, de ennek ellenére láttam, hogy nagyon összpontosít és eltalálja a labdákat. Először csoportos edzésekre járt, de kiemelkedett a többiek közül. Mindenféleképpen ki kellett emelni. Sokkal gyorsabban tanult, mint a többi, és mindig újat akart tőlem hallani, és ami megkülönböztette akkor is a gyerekektől, hogy úgy koncentrálni gyereket a mai napig nem láttam. Ahogy ő várta a feladatokat, várta a labdát, és mindig gyakorolni akart. Meg akarta verni először a társait, utána pedig lassan-lassan 6 év után már engem is. Szóval akkor mondhatjuk, hogy a kezdetektől fogva Marci komolyan vette a teniszt? Teljesen. Első pillanattól kezdve. Ezt másfél hónap után lehetett már látni, hogy ahogy mozog, ahogy
tehát tehetsége volt ehhez a sporthoz, de minden, tehát az ő izomzata már kicsinek is, tehát az a kis vékony lába, vádlia, karja tiszta izom volt. Tehát az a pici izom is kőkemény. Mikor érezted úgy, hogy Marciból egyszer profi lehet? Ez azért furcsa kérdés, mert a kezdetektől fogva. Tehát én 2,5 éve edzősködtem akkor, de már egy tehát hosszú ideje teniszeztem. Én nem láttam így gyereket mozogni, tenyerest ütni, fonákot ütni, és mindig gyakorolni akart. Tehát nagyon sokan bántanak is ezért, hogy én ilyen hamar, de hála Istennek az idő engem igazolt. Úgy tűnik, hogy be fogja váltani azokat a reményeket, amiben én hiszek. Mire számítasz, miben hiszel, és mire számítasz, hogy az, mi lehet az, amit Marci elérhet? Az, hogy 23-24 éves korára a top 100-ba lesz. Amikor kicsi voltál, voltak példaképeid? Persze, hogy voltak. Az első példaképem egy ausztrál teniszező, úgy hívják, hogy Mark Philippoussis. Ő már abba hagyta a tenisz, már kiöregedett. Ezután Leighton Hewitt, aki egy ilyen nagyon nagy küzdő, és én is olyan voltam kiskoromban. Minden meccsen a maximumot adtam ki magamból. Majd utána ez átalakult, egy kicsit Roger Federer lett a kedvencem, a mai napig ő a kedvencem. Hogy emlékszel vissza, mikor tudatosult az benned, hogy te komolyan szeretnél foglalkozni a tenisszel? Szerintem akkor, amikor megnyertem életem első versenyét. Itt már szerintem úgy álltam hozzá, hogy profi tenisztől akarok lenni. Tehát ott már tudtad, hogy te ezt komolyan veszed, igen. És gyakorlatilag az életedet erre teszed fel. Igen. Magyarországon voltak sikeres teniszezők, de azért azt szerintem nagyjából lehet tudni, hogy Magyarországról elég nehéz kijutni a világranglistára. Te hogy élted ezt meg? Milyen döntést kellett akkor neked meghozni? Ezzel mi is tisztában voltunk, hogy itt Magyarországon nagyon nehéz profi teniszezőnek lenni, ezért külföldre kellett mennem. Több helyről kaptam ajánlatokat, Amerikából, Párizsból és Németországból. Végül Németországot választottam, mert nagyon tetszett nekem ez a hely. Nagyon jók voltak az edzések. És így 4 év után azt mondhatom, hogy tényleg nagyon sokat fejlődtem. Németországban egy teniszakadémiára iratkoztál be, hogy zajlott egy napod, és hogyan teltek a napjaid? Nagyjából úgy nézett, hogy reggel 9-től este 7-ig folyamatosan különböző edzések voltak. Ez mit jelent, erőnlét plusz tenisz? 3-4 óra tenisz, 1-2 óra erőnlét, kondi edzés, erősítő edzések. Mit lehetett ott Stuttgartban megtanulni? Nagyon sok mindenre megtanítottak. Megtanítottak az úgynevezett profi életre, a profi viselkedésre, hogyan is edzenek a profik, hogy viselkednek a pályán és pályán kívül. Voltak-e olyan versenyek, amelyek meghatározták az életedet, a pályádat, ami után azt mondtad, hogy igen, most érzed, hogy léptél egyet előre, és akkor innen ismét lesz majd tovább lépés? Szinte minden évben volt ilyen, minden évben nyertem valamilyen fontosabb versenyt, ugyanúgy 12 évesen is már megnyertem egy olyan nagy versenyt Franciaországban, amit Federer, meg minden nagy profi meg tudott nyerni. Úgyhogy ez is egy fordulópont volt az életemben, itt még jobban elhittem, hogy profi tudok lenni. Majd amikor elkezdtem 16-17 évesen junior versenyekre járni, és ott megint elődöntőket csináltam, akkor megint jött még egy ilyen löket. Eljött az életedbe aztán Wimbledon. Milyen érzésekkel, milyen reményekkel, milyen esélyekkel mentél oda? Wimbledon előtt pont nem voltam túl jó formában, nem játszottam túl jól. A többi játékos úgy tekintett rám, mint egy esélyes, hogy meg tudom nyerni a versenyt. Én is valamilyen szinten tudtam, hogy meg tudom nyerni a versenyt, de mivel nem játszottam túl jól, ezért nem volt olyan nagy az önbizalmam. Hát ennek ellenére egy szettet nem vesztettem, nagyon simán megnyertem az egész versenyt. Szerintem az a hét életem egyik legjobb hete volt, nagyon jól éreztem magamat. Pénteken volt az elődöntő, vasárnap pedig a döntő, és amikor pénteken megnyertem az elődöntőt, akkor először el se hittem, hogy én Wimbledonba döntőt fogok játszani, úgyhogy szerencsére volt egy pihenő napom, itt tudtam edzeni még a döntőre.
de nagyon izgultam a döntő előtt. Hogy kell edzeni egy döntőre? Sportolni kell, mozogni kell, technikailag, vagy fejben kell lejátszani a meccset? Egy ilyen nagy verseny döntőjére szerintem elsősorban fejbe kell felkészülni. A többi dolgot ugyanúgy csinálja, mint amikor szoktam. Milyen érzés volt az, amikor átvetted a kupát? Ugye ott számtalan fotó készült, láttuk a felvételeket, azért azok nem semmi pillanatok lehettek. Szerintem azt úgy éltem meg, mintha egy álom valósult volna meg. Először el se ittennem, és tudtam, hogy most mihez kezdjek, mit kell majd ott csinálnom. De szerintem elég jól kezeltem a helyzetet, mint egy VR-beli profi, úgyhogy remélem majd a felnőttek között is így fogom. Wimbledonban, ahol játszottál, ott játszottak a férfiak is. Mennyire lehet ilyenkor a nagyokkal találkozni? Mennyire lehet esetleg közel kerülni hozzájuk? Hát egy szurkoló egyáltalán tud hozzájuk közel kerülni, de így, hogy mi is részt veszünk a versenyen, így akármikor, bármikor találkozhatunk velük. Kikkel találkoztál? Esetleg kivel sikerült beszélni? Hát most az, hogy beszéljek Federerrel vagy Nadállal, az most szerintem, vagyis nekem nem olyan nagy dolog, mert én is csinálom a saját dolgomat, ő is csinálja a saját dolgát, tehát erre annyira nem fektetünk nagy hangsúlyt. De jelent az a számodra olyankor valamit, hogy ők is mondjuk ott játszanak egy-két pályával arrébb? Nem gondolok ilyenre. Akkor csak az van, hogy ahol csak vagy, az van, azt meg kell csinálni, igen, meg kell nyerni. Találkozó a barátokkal az egyik belvárosi teraszon. A fiúk azt mondják, Marci ugyanolyan maradt, mint amilyen gyermekkorában volt. Játszani viszont már akkor kevesebbet lehetett vele. Ugye talán 4 éves korában kezdte, úgy emlékszem, amikor az ő nagyobb volt, mint ő. Szóval születésünk óta tényleg állandóan együtt játszottunk, közel laktunk egymáshoz, minden nap mentünk át, egyszer itt, alvás, ott alvás, sátorozás, stb. Hát játszottunk állandóan rengeteget, szóval focitól kezdve mindenfélét tényleg lehetett vele játszani, akkor is már nagyon elszántan a tenisz volt neki az első, szóval néhány ilyen kis gyerekzsúrból kimaradt az edzések miatt, de teljesen jó társaság életet élt már akkor is. Komolyabb gyerek volt, mint a többiek? Inkább elszántam, meg céltudatosabb. Szóval benne már hamarabb kialakult ez a, hogy ezt akarom csinálni, és akkor ezért áldozatokat kell hozni, és ő ezt felfogta már olyan kiskorában is. Barátként milyen azt megélni, hogy Marci ilyen sikereket ér el? Örülök neki. Én is. Nagyon, és büszke is. Büszkék vagyunk rá, igen, igazából. Mindenképpen szurkolunk neki mindig. Amelyik meccsét lehet, azt követjük ugye tévében figyelemmel. Tehát kívánjuk neki a legjobbakat. Hogyha elmentek szórakozni, akkor Marci hogy viselkedik? Úgy értem, hogy iszik, bulizik, mint a többi fiatal, vagy felelősségteljesen belegondol abba, hogy ő egy sportoló, és neki lehet, hogy másnap egy edzésen teljesítenie kell? Nyilván ebben van, benne van az, hogy neki ezt kell csinálni, és neki ez az első, szóval felelősségteljesebb, az egyértelműen benne van, mint mondjuk valaki, aki tényleg elmegy és tényleg azt csinál, amit akar, mert semmi dolga nincsen másnap. De ezeket általában úgy szoktuk összehozni ezeket a dolgokat, hogy másnap akkor neki se legyen így semmi. Van. Tehát akkor egy kis egy-két nap szabad számára, és akkor igyekszünk felszabadultan bulizni. A baráti társaságban ott ül Marci barátnője Szintia is. A lány már átélte a Marcival való kapcsolat jó és rossz oldalát is. A jó, amikor együtt lehetnek. A rossz, amikor a fiú külföldön van, mert akkor a legfontosabb a tenisz. Nehezen indult a kapcsolatunk, mivel amikor elsőnek randiztunk, és akkor utána elég közel kerültünk már akkor egymáshoz, és rögtön elment Kínába. És akkor már 3 hetet külön voltunk, de ez egy olyan próba volt a kapcsolatunknak, hogy megláttuk azt, hogy tényleg kellünk egymásnak, és így amikor már hazajött, akkor ez már teljesen komoly lett ez a kapcsolat. Mit gondoltok, mit érhet el Marci? Világranglista első lesz, egyszer biztos. Pozitívan állunk hozzá, úgyhogy így legyen. Marci persze most nem kimondottan a barátok kedvéért jött haza, komoly feladat vár rá, de ezúttal nem a teniszpályán kell bizonyítania.
Érettségi az Arany János gimnáziumban, az angol nyelvi tesztet írják a végzős diákok, az osztályteremben ül Fucsovics Marci is. Öltönyt vett és beült az iskolapadba, hogy letegye az érettségi vizsgát. Marci azt mondta, könnyebb volt, mint a wimbledoni döntő. Össze lehet hasonlítani, tényleg fejben nagyon elfáradtam, ugyanúgy meccseken is elszoktam, de nekem azért a tenisz az nehezebb. Tehát akkor Wimbledon keményebb volt? Igen, Wimbledon keményebb volt. Itt most angolból írtál, hát gondolom, hogy az angol nyelvet azért nem így Magyarországon, meg nem iskolai keretek között tanultad meg. Mennyire tudsz angolul? Hát angolul perfektül beszélek, de ugye nem jártam be az órákra, így a nyelvtani része néha-néha vannak, van egy pár probléma, de teljesen jól beszélek angolul, úgyhogy nem volt ezzel a vizsgával gond. A többi tantárgy hogy ment? Azért volt itt magyar, matek, történelem. A matek nem ment túl jó, az elég nehéz volt. Ahogy társaimmal beszéltem, ők is azt mondták, hogy nehéz volt a feladat. De a magyar meg a töré közepesre sikerült, úgyhogy remélem meg lesznek a vizsgáim. Marci, te magántanuló voltál, a gimnáziumot úgy végezted, ez a gyakorlatban hogy néz ki, hogyha valaki magántanuló, milyen gyakran van itt és hogy tanul? Még az első 8 évet rendesen kijártam általános iskolába, majd a középiskolán 4 évét magántanulóként éltem át. Nem jártam egy percet se iskolába, hát nekem muszáj volt így megoldanom, mert máshogy nem tudtam. Úgy gondolom, hogy jól álltam hozzá a dolgokhoz. Fél évente vizsgáztam. Minden fél évben minden tantárgyból le kellett vizsgáznom. Amihez szerencsére a tanárok is sokat segítettek, és nagyon jól álltak hozzám. Egyáltalán mikor tanultál? Külföldön, vagy amikor hazajöttél, vagy repülőn, vagy egyáltalán mikor volt tankönyv a kezedben? Amikor versenyeken voltam, akkor nem nagyon tudtam tanulni, mert ugye volt egy nehéz meccsem, utána nem nagyon volt erőm leülni a könyvek elé és tanulni. Úgyhogy inkább amikor itthon voltam, ilyen egy-két heteket rászántam a tanulásra. Azért amikor egy diák érettségizik és elballag klasszikusan egy gimnáziumból, akkor azért mindig így felszoktak merülni azok a diák évek, a szép emlékek. Ez a te életedből kimaradt, ezt te hogy éled meg? Igen, sajnos kimaradtak ezek az iskolás éveim, de ehelyett nekem voltak más szép élményeim is, hogy bejártam a világot, ugyanúgy más embereket ismertem meg, ugyanúgy nekem is vannak barátaim, eljárok velük szórakozni, tehát így nem sajnálom. Jó lett volna egy kicsit ilyen iskolás éveket is eltölteni, de így is jól jártam. Megint edzés, Marcinak készülnie kell, újabb külföldi versenyek várnak rá. Most 750. vagy a férfi ranglistán. Azt mondtad, hogy évvégére szeretnél a 300. lenni, de mondjuk a 400. helyen is megelégednél. Mennyire látod ezt reálisnak? Miért ezt a célt tűzted ki magad elé? Ezt teljesen reálisnak látom. Azért is, mert már játszottam 200-okkal, 300-okkal, és már őket is meg tudtam verni. Úgyhogy úgy gondolom, hogy nekem is ott a helyem az év végére. Két év múlva pedig még előrébb szeretném menni a ranglistán, olyan 100 körébe kerülni. Most, hogy így 19 éves lettem, már úgymond felnőttem, nekem ezt egy kicsit úgy is úgy kell felfognom, mint hogyha munkám lenne. Tehát én ebből fogok megélni, mindent alá kell rendelni, ahogy csak tudok. A közönség találkozón azt mondtad, hogy egy edző megnézett és azt jósolta be, az alapján, amit látod, hogy akár a világranglista élére is kerülhetsz 2014-ben. Ez pont most történt, amikor Kínában voltam. Hát egyszer csak azt mondta nekem, hogy ha minden jól megy, ugyanilyen lázadtal teniszek tovább. 2014 év végére ő azt mondja, hogy megvan az esélyem, hogy első legyek, mert hogy ő látta már Federert, lehet játszani ennyi idősen. Első pillanatban, amikor ezt meghallottad, mennyire hitted ezt el, vagy mennyire hittél benne, és aztán átgondolva, mennyire hiszel ebben? Hiszek benne, hogyha nem hinnék benne, akkor szerintem nem tudnám megvalósítani.
Tehát az a legfontosabb, hogy higgyek benne. Ez volt tehát a Mesél a Híradó, korábbi ragyogó kollégánk Ferenci Kadriel műsora Fucsovics Mártonnal, vagy éppen Mártonról, aki már ettől jóval több, hiszen eltelt néhány esztendő, és világhírnevet is szerzett néhány nappal ezelőtt Ausztráliában. További sok sikert kívánunk neki még egyszer, önöknek pedig további kellemes hétvégét, viszontlátásra!